Batyi Róbert vagyok, a Szírom Szimfonikus Zenekarnak a megalapítója. 2016. decemberében alapítottuk a zenekart. A zenekar támogatásában két nevet emelnék ki. Langerné Viktor Katalin államtitkár helyettes asszonyt és Balogh Zoltán miniszter urat, akiknek nagyon sokat köszönhetünk, hogy a zenekarunk már számos fesztiválos koncerten részt vett. Többek között ilyen volt a Saarland Fesztivál Németországban, akkor a G20-as csúcs találkozón a Béka koncertét játszottunk, és még sorolhatnám tovább. Azt hiszem már idáig körülbelül olyan 25 koncertet adtunk. A 25-ből a mai nap az egyik legfontosabb volt, ami megkoronázta a koncert sorozatunknak a végét. Ez egy nagyon fontos mérföldkő volt a zenekar életében, mert az, hogy ide kijuthattunk Izraelbe, és mint romaként klasszikus zenét játszottunk egy izraeli zenekarral, szerintem nagyon kevesen mondhatják el magukról. A világnak az egyik történelmi központjában járunk, és most zenei küldetés útján jöttünk el ide. A Beethoven Fesztivál záró koncertjén működtünk közre, Justus Franz vezényletével, Beethoven 5. szimfóniáját játszva, és hát óriási élmény volt becsatlakozni egy itteni szimfonikus zenekarnak az életébe. Beethoven Fesztivál ez egy óriási nemzetközi hírnévnek örvend, és nagyszerű dolog, hogy a Szírom zenekar itt részt vehetett. Úgy gondolom, hogy talán a zenészek álma lehet az, hogy egyszer Izraelbe játszon az izraeli zenészekkel. Egy nagyszerű közösség és kiváló muzsikusok az itteni emberek. Nagyon örülök annak, hogy a szimfonikus roma zenekarral, a Szírommal lehettem itt, és lehetőséget kaptunk arra, hogy Berzsevába játszhassunk az itteni szimfonikusokkal. My name is Yoel Lifshitz and I play principal oboe in the Israel Sinfonietta since 91, many years now. And we have now this special festival of Beethoven, and this is a great opportunity, I think, to play Beethoven is like the heart, the main source of music that every musician waits for such an opportunity, and to play together these symphonies one after another, it's just something, on one side it's very basic and on the other side it's something very high and spiritual. Beethoven zu spielen und irgendwie seinen Geist zu spüren. Beethoven ist nicht nur Musik, Beethoven ist Philosophie, Beethoven ist Weltanschauung, Beethoven hilft uns zu leben. Die Zeit wird nicht einfacher, aber mit Beethoven werden wir alles schaffen.